Mózes első könyve. Második rész. Folyóvíz jő vala pedig ki Édenből a kert megöntözésére, és onnét elágazik, és 4 főágra szakad vala. Az elsőnek neve Pizon, ez az, amely megkerüli Havilach egész földét, ahol az aranyterem. És annak a földnek aranya igen jó, ott van a bdellium és az ónix kő. A második folyóvíz neve pedig Gihon, ez az, amely megkerüli az egész Kús földét. És a harmadik folyóvíz neve Hiddekel, ez az, amely Asszíria hosszában foly, a negyedik folyóvíz pedig az Eufrátesz. És vevé az Úristen az embert, és helyezteté őt az Éden kertjébe, hogy mívelje és őrizze azt. És parancsol az Úristen az embernek mondván: a kert minden fájáról bátran egyél, de a jó és gonosz tudásának fájáról arról ne egyél, mert amely napon eszel arról, bizony meghalsz. És mondta az Úristen: nem jó az embernek egyedül lenni, szerzek néki segítőtársat hozzáillőt. És formált vala az Úristen a földből mindenféle mezei vadat és mindenféle égi madarat, és elvivé az emberhez, hogy lássa, minek nevezze azokat, mert amely nevet adott az ember az élő állatnak, az annak neve. És nevet ad az ember minden baromnak, az ég madarainak és minden mezei vadnak, de az embernek hozzáillő segítő társat nem talált. Bocsáta tehát az Úristen mély álmot az emberre, és az elaluvék. Akkor kivőn egyet annak oldalbordái közül, és hússal tölté be annak helyét. És alkotá az Úristen azt az oldalbordát, amelyet kivett vala az emberből, asszonnyá, és vivé az emberhez. És mondta az ember: ez már csontomból való csont, és testemből való test. Ez asszonyembernek neveztessék, mert emberből vétetett. Annak okáért elhagyja a férfiú az ő atyját és az ő anyját, és ragaszkodik feleségéhez, és lesznek egy testé. Valának pedig mindketten mezítelenek, az ember és az ő felesége, és nem szégyellik vala.